A hegyvidék továbbra is a főváros egyik legbiztonságosabb kerülete. Ez derült ki a rendőrség tavalyi évi statisztikáit összegző beszámolójából. Új hidat építenek a második kerületben az Ördögárok felett. A munkák miatt forgalomkorlátozások lesznek a környéken. Nem valóság, de nem is álom. A képzelet és az illúziók határán mozognak a Hegyvidék galériában bemutatott alkotások. A budai híradót látják 19 órakor. Jó estét kívánok! Tavaly 872 bűncselekmény felderítésén dolgoztak a kerületi rendőrök, ami kismértékű emelkedésnek számít, ám a nyomozási eredményességük meghaladta az 53%-ot, ami jobb, mint a fővárosi átlag. Ez derült ki a kerületi kapitányság tavalyi évre vonatkozó beszámolójából. A rendőrség idei céljai között a közlekedés biztonságának javítása is szerepel. A Hegyvidéki Önkormányzat támogatásával befejeződött a kerületi kapitányság felső szintjének klimatizálása, valamint új számítástechnikai eszközöket is tudtak vásárolni, és az elmúlt évben a leghatékonyabban dolgozó hegyvidéki rendőrök közül 60-an anyagi elismerést is kaptak. A jobb körülményeket a kerületi kapitányság munkatársai jó eredményekkel honorálták, erről számolt be a képviselőtestületi ülésen a kapitányság vezetője. Amire nagyon büszke vagyok, az a rablásoknak a nyomozás eredményessége. Az elmúlt 4 évben nem volt olyan rablási ügyünk, amit nem sikerült volna felderítenünk, tehát mindegyiknek az elkövetőjét elfogtuk, és az eljárások itt ezekben már befejezésre is kerültek. Egyébként az elmúlt évben 4 ilyen esetünk volt. A garázdaságoknak a száma az viszont elég erőteljesen emelkedett. Az még jobban, mint a 18-as, 19-es évünk, tehát magasabb lett a száma. Azt azért észre lehet venni úgy a közéletben, az életben, hogy az emberek azért türelmetlenebbé váltak itt az elmúlt évek során, tehát a bezártság, nem tudom, tehát gondolom sok mindenki kihatott, tehát itt a garázdaságoknak túlnyomó többsége akár egy közlekedési konfliktusból adódik, tehát egy nézeteltérés is akkor utána elkezdik egymás autóját rugdalni, vagy esetleg egymásnak esnek. Az elmúlt évben a gépkocsi feltörések száma is minimálisra csökkent, összesen 4 esetben kellett ilyen ügyben nyomozni a rendőröknek. A lopások száma viszont emelkedett némiképpen az előző évhez képest, ám az összehasonlítás torzít, mert az akkori adatokat jelentősen befolyásolták a COVID korlátozások. 2022-ben egyébként 256 lopási ügy került a rendőrök elé, ez körülbelül 1/8 a 10 évvel ezelőttinek. Amivel viszont nem vagyok elégedett a mi részünkről, az a lopásoknak a nyomozás eredményességi mutatója, az 18,3% volt az elmúlt évben, bár a 21-es év az magasabb volt, és az előző évek azok mind alacsonyabbak voltak, de hogyha többi bűncselekményt veszem alapul azoknak az eredményességét, akkor ezen van mit javítanunk. Mondjuk esélyünk van is rá, hiszen elég jó néhány sorozatügyünket nem tudtunk befejezni, amiben nyilván az elkövetők felderítésre kerültek, csak az még folyamatban van, az az eljárás. A hegyvidéki közbiztonság állapotához képest viszont sokkal rosszabb a helyzet a közutakon. Az ellenőrzések azt mutatták, hogy majdnem minden negyedik autós fittyet hányt a sebességkorlátozásra is. Az elmúlt évben 1780 esetben volt rögzített sebesség túlépés itt a kerületben. Az alkoholszondás pozitív eredmény az pedig 117 volt az elmúlt évben. 8400 körüli ellenőrzésben. Az idei évet már fokozott ellenőrzésekkel kezdték a kapitányság munkatársai, és Stanyó István szerint az év hátralevő részében is több rendőri kontrollra számíthatnak a kerületben autózók. Pokorni Zoltán ismét felajánlotta az önkormányzat támogatását a rendőrök munkájához, illetve a hatékonyabb megelőzéshez. Ami úgy tűnik, hogy növekvő és egyre inkább az életünkben jelenlévő probléma, ez az internetes bűnözés. És igyekszünk a különböző klubokon, kulturális szalomban, képzésekkel, tájékoztatással segítséget nyújtani. Hát minden hegyvidéki polgárnak, hogy ne adjuk meg a számunkat, meg a PIN kódunkat, meg a nem tudom micsodát. Akkor sem, hogyha olyan kedvesen kéri a telefonáló, banktisztviselő, vagy hát aki magát annak mondja. A kapitány a beszámoló végén elmondta, hogy ők is szeretnék fokozni a bűnmegelőzési tevékenységet, mert a netes csalásokat javarészt külföldiek követik el, emiatt az ügyek felderítése nehéz, és gyakran a kártérítés is elmarad. Útlezárások lesznek Ferenc pápa budapesti látogatása miatt a 12. kerületben. Április 28-án a kora reggeli óráktól egészen április 30-án a késő esti órákig a Stromfeld-Auréli úton, a Németvölgyi út és az Orbán-hegyi út közötti szakaszon.
az Orbán-hegyi út Szent Orbán tér és Nárcisz utca közötti részén és a Gyimes utcában kell forgalomkorlátozásra számítani. Ezen kívül április 29-én reggeltől a Mátyás Király út Költő utca és a Csillagvölgyi út közötti szakaszán is lezárások lesznek majd. Új híd épül a második kerületben az Ördögárok felett. Az átkelő egyik oldalán egy másfél méter széles járdát is kialakítanak a gyalogosok számára. A 80 tonna teherbírású több mint 9 méter hosszú vasbeton híd korlátja a környék Bauhaus stílusú házaihoz igazodik majd. A két közbenső támasz az elbontásra kerül. A híd két végén, ahol ott a sárga cső mögött az a zöld gerenda látszik a pálya alatt, az a hossz gyakorlatilag az fog megmaradni a hídból, és az egy nyílással közbenső támaszok nélkül. A kivitelező Budapest közút szakértője azt a most építendő hidat mutatja be, amely a második kerületben az Ördögárok két partját köti majd össze a Napraforgó utcánál. Riportunk készítésekor a régi hídon még átmehettek az autósok, ám most már kiskerülővel az árkon átvezető másik hídon tudják csak elérni úti céljukat, illetve lakhelyüket. A felújítás, pontosabban egy új híd építése mostanra elengedhetetlen lett, mert az építmény szerkezete ugyan jelenleg még nem balesetveszélyes, de a műszaki biztonsági kritériumoknak már nem felel meg. Ez a híd 1947-ben épült, vagy legalábbis annak a környékén, és azóta gyakorlatilag érintetlenül áll itt az Ördögárok fölött. Ez egy acéltartókon vasbeton pályalemezzel működő összférszerkezete híd, aminek az acél főtartói a támaszok környezetében elkorrodált. Van, ahol az acél ítartónak a gerinclemeze már át is lyukadt a korróziótól, úgyhogy megérett a felújításra, és hát a funkciói sem igazából teljes körűek, mert gyalogos közlekedésre gyakorlatilag alkalmatlan, mert csak egy közúti forgalom átbocsájtására alkalmas sávot tartalmaz. Ugye a felújítás után itt a hídnak az északi oldalán lesz egy gyalogjárda és egy 3,8 méter szélességű kocsipálya. Hasonlóan a Battai lépcsőnél lévő közúti hídhoz, mint amit az utca túlsó végén látható, vagy található, egy teljesen hasonló megjelenésű híd fog készülni. Hodik Zoltán elmondta, hogy az áthajtó előtt kint lévő 3,5 tonnás súlykorlátozó táblát nem a híd rossz állapota miatt tették ki, hanem a lakóövezet védelmében. A híd még jelenlegi állapotában is sokkal nagyobb, akár 16 tonnás terhelést is kibírna. Az új híd azonban még ennél is nagyobb teherbírású lesz, akár 80 tonnás jármű szerelvény is áthaladhatna rajta, ám a már említett súlykorlátozást a lakóövezet védelme érdekében később is fenntartják. A híd felújítás az a közművek kiváltásával fog kezdődni, mint ahogy látható, van a híd oldalán és a híd alján is közmű átvezetések vannak. Ezeknek a kiváltása, ideiglenes áthelyezésével kezdődik majd a híd átépítése. Ezután a meglévő szerkezetet elbontják, és az új szerkezetnél az alapok, hídfők megépítését követően az előre gyártott gerendákat bedarúzzák, arra pályalemez betonoznak, szigetelnek, aszfaltoznak, és a korlátok felépítésével zárul gyakorlatilag a híd átépítése. Az előkészületek és a bontási munkák ezen a héten megkezdődtek, és a beruházás a tervek szerint alig több mint 4 hónapig tart majd. A lakók részéről nemrég felmerült, hogy az építés idejére jó lenne egy ideiglenes gyalogos átjárót kialakítani, ám ez az eredeti tervekben, illetve költségvetésben nem volt benne, ezért a szakértők most vizsgálják, hogy tudnák teljesíteni ezt a kívánságot. Hodik Zoltántól azt is megtudtuk, hogy a hídépítés során éjszakai munkákat nem terveznek, és a bontással járó nagyobb zajterhelést is csak rövid ideig kell elviselni a környéken lakóknak. Június 30-áig meghosszabbította a kormány az árstoppokat, jelentette be a miniszterelnökséget vezető miniszter a kormányinfón. Ujjás Gergely elmondta, komoly gazdasági hatásai vannak az orosz-ukrán háborúnak mindenhol a világon, inflációs rekordok dőlnek meg. Emlékeztetett, a kormány célja, hogy év végére egy számjegyű legyen Magyarországon az infláció. Új eszközt vezet be az árak letörése érdekében a kormány. Akciók meghirdetésére kötelezi majd a jelentős bevétellel rendelkező élelmiszerláncokat, közölte a kormány szóvivő a kormányinfón. Szent Királyi Alexandra elmondta, az alapvető élelmiszereket 20 kategóriába sorolják majd, a boltokban pedig valamennyi kategóriában egy-egy terméket legalább 10%-kal olcsóbban kell kínálni. A kisboltokat nem érinti az intézkedés, amit legkésőbb egyébként július 1-ig vezetnek be. Csökken a mikrovállalkozások számára az átlagfogyasztás feletti ára, már mondta Gulyás Gergely.
A miniszterelnökséget vezető miniszter ismertette, a cégek most az átlagfogyasztás felett 165 forintot fizetnek kilowattóránként, ez 70 forintra mérséklődik, ami megegyezik a lakossági piaci árral. Az intézkedés a legfeljebb 10 főt foglalkoztató, maximum 2 millió euró árbevételű mikrovállalkozásokat érinti majd. 3 hónap alatt már 200-nál is több lakást tűzhöz riasztották a fővárosi tűzoltókat idén. A tüzekben 4 ember halt meg, 36-an pedig megsérültek, többségük füstmérgezést szenvedett. Az áldozatok jelentős része idős ember volt. A tragédiák megelőzése érdekében a szakemberek azt kérik, hogy évente legalább egyszer mindenki ellenőriztesse a kéményét és a fűtőberendezéseket. Emellett a füstérzékelő felszerelését is javasolják. Több hónapnyi zárvatartás után új kiállítással indította a tavaszi szezont a Hegyvidék Galéria. A Nem valóság, de nem is álom című kiállítás olyan alkotásokat mutat be, amelyek a valóság és az illúzió határán mozognak. Akrilvászon alkotásokat láthatunk. Ugye rá nagyon jellemző, hogy különböző színátmeneteket hoz létre szintén az alkotásaiban, ilyen gradiens színátmenetek láthatók. Pontrendszerekből, vonalakból és színátmenetekből épülnek fel Kusovszky Bea alkotásai. A művész Hegyvidék Galériában bemutatott munkáin a vonalak egymáshoz való viszonya és a fényárnyékjáték a különleges térbeli illúziót kelt. Hogyha távolabb megyünk a képtől, akkor áll össze az a fajta hatás, mint hogyha tényleg gyűrött papírt látnánk, és szinte távolról úgy érezzük, hogy meg is akarjuk ugye érinteni ezt a felületet. A galéria legújabb kiállítása 3 művész alkotásait mutatja be. Itt a Hegyvidék Galéria áprilisban egy trió kiállítással kezdte az évet, ugye a nagy 3 hónapos zárást követően, amelynek a címe ugye Nem valóság, de nem is álom, amelyet az Európa kiadó Tengerpart című dalának az egyik szövegrészlete adott. Ugyanis a 3 kiállítónk, ugye Koródi Zsuzsanna, Kusovszky Bea és Somodi Péter munkáit lényegében az illúzió, mint olyan, mint fogalom köti össze, az illúzió keltés, az optikai illúzió megjelenítése különböző technikai megoldásokkal. Alapvetően ugye festészeti alkotásokat láthatunk, valamint üvegtechnikai munkák kerültek bemutatásra. Koródi Zsuzsanna munkái egyszerre tekinthető képeknek, objekteknek és reliefeknek. A művész nem csak tradicionális üvegmegmunkálási technikákkal dolgozik, de nem mindennapi optikai illúziót keltő alkotásai elkészítéséhez. A digitális technika nyújtotta lehetőségeket is igénybe veszi. Koródi Zsuzsanna munkáira már külföldön is felfigyeltek. Művészete az opárt hagyományain alapul, de újraértelmezi annak sajátosságait. Ezek pedig már Somodi Péter alkotásai, amelyek különböző asszociációkra ösztönzik a nézőket. Somodi Péter munkái pedig nagyon jól illeszkedtek a két hölgyművésznek az alkotásai közé, sőt, még kicsit oldotta is, mert hogy Kusovszky Bea és Koródi Zsuzsanna munkái kicsit ez a szigorúbb, absztrakt, nonfiguratív motivumokat vonultatja föl, addig Somodi Pétertől most olyan munkákat választottunk, amelyek inkább az ilyen organikusabb, biomorf formákkal dolgozza föl ezt a rétegzettséget, ami által létrejönnek ezek a különböző illúzionisztikus terek, így a vásznon lényegében, mert Somodi Péter elsősorban ugye festészeti alkotásokkal szerepel itt a kiállításon, és alapvetően a festészet területén hozza létre ezeket a munkákat. A kiállításhoz kapcsolódva különböző programokat rendeznek a Hegyvidék Galériában. Így hamarosan például családi alkotósarokkal várják az érdeklődőket, április 28-án pedig egy rendhagyó finisszer zárja majd a kiállítást. Híreinket, riportjainkat visszanézhetik honlapunkon a hegyvidéktv.hu-n. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!